Mossák a párát az ablakról, belülről párásodott be. Tegnap délután 5 óra körül itt, Pesterzsébeten már órák óta nem volt fűtés a lakásokban. Hidegek lettek a csövek, csak annyit éreztek a szüleim. Aztán úgy utána fogdostuk folyamatosan, és egyre hidegebb lett. Nem csak itt, hanem a csepeli lakótelepen is kihűltek a radiátorok, összesen 20 000 lakásban. Egyszerűen csak elkezdett az ember vázni aztán. Nem csak fűtés, hanem meleg víz sem volt a lakásokban, a lakók folyamatosan hívták a főtávot. Azt meg tudnál mondani, hogy körülbelül nagyjából hány fokot csökkent a lakáshőmérséklete? Hát egy olyan 5-6 fokot biztos, de érezhető volt. Szóval akkor mégiscsak jelentős. Próbáltam hívni a főtávot. Természetszerűleg ugye nem jött össze, mert hát miért jött volna össze. Aztán a szomszédok közül valakinek sikerült. Este 6 óra körül a lakók már úgy tudták, nem sokára újra melegek lesznek a radiátorok. Nincsen még mindig fűtés, különben az egyik ismerősöm mondta, hogy állítólag estére ígéri a hőközpont, hogy beindítják a turbinákat. Pesterzsébeten este 7 óra körül, Csepelen 8-9 óra körül újra beindult a távfűtés, addigra a lakások 16-17 fokosra hűltek. Reggelre már újra mindenhol meleg volt a lakásokban. A csepeli erőműben romlott el, tört el egy vezeték még tegnap délután. Az erőmű és a főtáv szakemberei azonnal elkezdték kijavítani a hibát, de akkor még nem lehetett tudni, hogy ez mennyi ideig tart. Itt a legnehezebb probléma az, hogy ameddig be nem fejeződik a helyreállítás, addig nagyon nehéz pontosan megmondani, hogy mit. A főtáv szóvivője azt mondta, összesen 6 órán keresztül nem volt fűtés a lakásokban, ennyi idő alatt tudták megjavítani a hibát az erőműben. Egyrészt el kellett hárítani az erőműben azt a hibát, ami keletkezett, másrészt vissza kellett indítani a fűtésszolgáltatást. Ez ilyen hidegben nagyon bonyolult műszaki feladat, tehát nem egyszerű és nem lehet nagyon gyorsan végrehajtani. Az erőmű leválasztotta a távhőszolgáltatási rendszeréről azt a 2 nagyipari fogyasztót, amelyek a hibáért, a vezeték eltöréséért felelősek.